Drágáim, hát nagyon nagy szeretettel köszöntünk benneteket ezen a különleges és némileg rendhagyó alkalmon. Kedves szolgatársam, Ildikó tiszteletes asszony azt mondta, hogy hát itt egy előadás fog következni, nem az fog következni. Szombat délután előadás, hát ne vicceljetek már, hát kinek van ahhoz kedve? Hát nem előadásra gyűltünk össze, hanem egy kicsit ünnepelni, egy kicsit emlékezni, nem. Hát az sokkal fontosabb lenne, mint egy előadás, hiszen ti drága konfirmandusok vagytok, és nagyjából ugyanabban a korszakban konfirmáltam én is, mint amikor ti konfirmáltatok. Tehát, hogy egy cipőben járunk. Nem előadás lesz, hanem egy kis játék, amiben titeket is bele foglak vonni. Nem kell megijedni ettől, nagyon kellemes lesz, érdekes lesz, reményeim szerint, és tanulságos. Legalábbis ezt tervezem. Köszönjük a zenei szolgálatot, még a kis programunk, a kis beszélgetésünk után még fognak énekelni 5 éneket. Ezek a nagyon 4 éneket, ezek a nagyon aranyos fiatalok, tehát még fogjuk őket hallgatni. Kedveseim, mielőtt belelendülnénk ebben a kis beszélgetésben, kezdjük egy imádsággal. Jó, hát az nagyon fontos az imádság. Az imádság az egy olyan szent tér, amiben találkozunk nem csak Istennel, hanem találkozunk önmagunkkal. És ez fontos. Maradjunk a helyünkön, és valahogy emeljük fel a szívünket Istenhez, és imádkozzunk. Urunk Istenünk, eljöttünk, hogy találkozzunk veled, és olyan jó itt lenni most a te közösségedben. Urunk, eljöttünk emlékezni arra a történetre, ami kezdődött egy fogadalomtétellel, konfirmációnkkal. Emlékszünk, Urunk, mindazokra a dolgokra, amik azóta is történtek, a te hűségedre. Urunk, kérünk, hogy ezt a mi emlékezésünket te tedd élővé, te tedd elevenné és gazdaggá a te jelenléteddel. Kérünk, hogy légy itt velünk és közöttünk a te szent lelkeddel. Amen. No, drágáim, én hoztam nektek egy kis meglepetés ajándékot, és megkérem itt a fiatal kollégákat, hogy segítsenek nekem kiosztani azokat a papírokat. Abból összesen 90 darab van, hát nem tudom, hogy nem fog jutni mindenkinek, de ha netán nem jutna, akkor ketten nézzetek egyet, jó? Most már osszátok meg. Egy nagyon kedves kis szövegek vannak rajta. Reményeim szerint ismerős szövegek. Reményeim szerint ismerős szövegek. Ó, már látom, van, aki mosolyog. Nem baj, lehet mosolyogni is, természetesen. Van, aki most elkezdett aggódni, hogy ugye tiszteletes úr nem fogja felkérdezni a KT-t, abból nagy baj lenne. Nem, drágáim, nem fogjuk felkérdezni a KT-t, dehogy is nem fogjuk felkérdezni a KT-t. Na, kapott mindenki? Egyelőre még nem kell vele foglalkozni a papírral, majd eljutunk oda is. Jutott? Akinek nem jutott, azt tudja kívülről fejből, úgyhogy... Ne, jutott mindenkinek, természetesen. No, drágáim, rögtön akkor kezdjük az első érdekes kérdéssel. Hány éve konfirmáltatok? Melyik évben? 80-as években ki konfirmált? 80, 85, 86, 87. Ezeket fel, bátran. A boldog 80-as évek. Ó, milyen jó volt. Mennyit álltam én sorba kenyérre a 80-as években. Emlékszem én végre. Jó, 90-es évek. Én is akkor konfirmáltam 90-es évek. Na ez az, 80-asak és a 90-esek. Hát összegyűltünk akkor itt együtt.
Na nagyon jó. Vajon emlékeztek-e még az esküre, amit konfirmandusként letettetek? Szerintem itt ennél az urasztalánál, nem? Hát ez egy elég szép régi urasztala. Hát ott volt egy komoly eskü, amikor lekonfirmáltatok. Vagy mondtátok az esküt a tiszteletes úr után, és közben arra gondoltatok, hogy jaj, most már milyen, hogy vége van. Nem emlékeztek a konfirmandus esküre? És az első kérdésre emlékeztek a KT-ból? Mindenki attól fél az első kérdéstől, ugye? Hogy az a leghosszabb, csak azt ne kapjam, csak az első kérdést ne kapjam. Nem nagyon emlékszünk rá, ugye? Legyünk őszintén. Nem nagyon emlékszünk. Én csak azért emlékszem, mert lelkész vagyok, és minden évben végig kell tanuljam a KT-sokkal. Megmondom őszintén. Nem nagyon emlékszünk a konfirmandus eskütételünkre, se a KT-nak a legfontosabb kérdésére, az első kérdésre és válaszra. Tudjuk, hogy volt, de nem emlékszünk már rá. Na most kérdezek valami egyebet. Emelje fel a kezét az, aki házas, vagy házas volt. Vagy házas lesz. Na hát. Na jól van, hát akkor jól van, vannak itt akkor házasok. Akkor kérdezzem azt tőletek, drága volt házasok, most házasok és leendő házasok. Emlékeztek a házassági eskütökre? El tudnátok mondani? De assák a lumea, tehát hogy... Van, aki ingatja a fejét, hogy volt ott benne holtomiglan, meg véletűrök, meg véle szenvedek, arra mindenki eskü, arra mindenki emlékszik, ugye, hogy véle szenvedek. De a többire, hogy mi is volt még ott, jaj. Drágáim, hát ezek fontos dolgok az életünkben. És nem véletlenül kötöm össze a kettőt. A konfirmációt és a házasságkötést. Egyébként egy hihetetlen, véletlen egybeesés van a mai napon, nem véletlen, dehogy véletlen. Hát Isten kezében nincsenek véletlenek. Már gőzerővel szerveztük ezt a mai kis közös kis találkozást, amikor mondja a lelkipásztor kolléganőm, hogy hú, ma lesz még egy esküvő is 5 órától. Hát mondom, jaj, de jó. Hiszen pont erről szeretnék beszélgetni veletek. Hogy a konfirmációi fogadalomtétel és a házassági eskü lényegileg is és tartalmilag is ugyanaz. Ugyanaz. És nem csak, hogy ugyanaz, de a vele szembevaló, már az esküvel szembevaló, hát hogy is mondjam, hűtlenség, az is ugyanaz. Ugyanolyan. Most ezt a két dolgot fogjuk valahogy közel hozni egymáshoz. A konfirmációi eskünket és fogadalomtételünket, és a házassági eskünket és fogadalomtételünket. Mert mi történik? Az történik, hogy elfelejtjük. Hát akkor tudtuk nagyon jól, akkor nagyon friss volt bennünk a konfirmandus fogadalomtétel, és a házassági esküt is elgyakoroltátok a tiszteletes úrral, volt egy próba, elmondtátok, akkor nagyon friss volt, de elfelejtjük. Pedig ezek fontos dolgok. Hát egy eskü volt, mind a kettő. Drágáim, a felejtés veszélyes. A felejtés veszélyes. Férfitársaim, drága férfitársaim, amikor elfelejtitek a házassági évfordulótokat, az veszélyes tud lenni otthon. Elfelejtitek a feleségeteknek a születésnapját, halálos veszedet. Hát olyat nem szabad csinálni, hogy azt elfelejtjük. És akkor a feleségünk kérdi a reggel, hogy na drága, milyen nap van ma, milyen nap van ma? És akkor összehúzzuk magunkat, hogy hát kedd van, hát milyen nap van ma. A felejtés veszélyes. Amikor felejtünk, akkor fontos és értékes dolgok tűnnek el az életünkből. Ugye hát én annak idején, amikor udvaroltam, én alig vártam már, hogy a feleségemnek névnapja lett, akkor még csak a barátnőm se volt, mert csak készültem udvarolni. Alig vártam, hogy a névnapja legyen, mert hogy az egy jó apropó arra, hogy megszólítsam, vagy elkezdjek neki udvarolni. Szóval a felejtés az veszélyes. Amikor elfelejtünk valamit, akkor valami nagyon fontos kiesik az életünkből. Ami pedig
Ott kéne legyen, ott kéne maradjon. Persze a feleségünk azért szokott minket férjeket, én most hát férj szempontból nézem a dolgokat, hát nézzétek el nekem. A feleségünk azért szokott néha emlékeztetni erre bennünket. Tudja, hogy jó, emlékszem, amikor még szerettél. Amikor lehoztad a csillagokat is az égről. De most nem akarod megjavítani a villanyt a fürdőszobában, már mióta könyörgök neked. Ugye, hogy azért szoktak minket emlékeztetni erre. Mert hát a mi magyar kultúránkban hány szomorú nóta van az elmúló szerelemről. Ugye, hogy hol van az a nyár, hol van az a régi szerelem. Na de Isten is énekelhetne ám ilyen nótákat, nem? Hol van az a konfirmandus fogadalomtétel? Hol van az a szerelem? Na drágáim, hát így maradjon ez, csak énekelgessük itt a szomorú nótákat egymásnak. Hol van az a szerelem? Hát elevenítsük fel, frissítsük fel, hát nem kell annak elmúlnia. Hát hol írja azt, hogy el kell múlnia? Egy fogadalomnak, egy hűségnek el kell múlnia, hol írja azt? Vagy hogy egy szerelemnek el kell múlnia, hol írja azt? Tudom, Zorán, de most hagyjuk Zorán, most tényleg, hát nem kell annak elmúlnia. Nem kell annak elmúlnia. Szóval jó, hogyha emlékeztetjük magunkat életünk fontos pillanataira, hogy az legyen élő a számunkra. Van egy nagyon kedves történetem, amikor egy Székely bácsinak, a Székely Józsi bácsinak a felesége elment egy nőszövetségi konferenciára. És az a konferencián arról volt szó, hogy milyen fontos az, hogy a házastársak mondják egymásnak, hogy szeretlek. Amúgy tényleg fontos. És hazamegy a néni, és mondja neki, jaj, te Józsi, hallod, hát nézd meg, hát mi volt ezen a konferencián? Hát te nekem soha nem mondod, hogy szeretlek. És akkor azt mondta neki a férje, a Józsi bácsi, hogy na figyelj ide, te Maris, hát összeházasodtunk, megmondtam, hogy szeretlek. Ha változik, szólok. Ha nem szólok, nem változik. Na most meg az asszonyokhoz fordulok. Drága asszonytestvéreim, ugye jó azt hallani, hogy szeretlek? Nem elég az, hogy jó, hát elmondta a templomba, hogy szeretlek ezelőtt 20 évvel, de azért jó egy kedd délután is hallani azt, hogy szeretlek, nem? De hát ez az Istennél is így van. Isten is szereti még hallani azt, hogy hát szeretünk téged, Istenünk. Persze, hát elmondtuk mi a konfirmáció alkalmával. Na de azért az mégsem úgy van, hogy hát ha változik, szólok, Isten. Látjátok, hogy mennyire hasonlít a kettő egymáshoz. És szeretném, ha erről beszélgetnénk egy kicsit mélyebben. Hogy a konfirmálás is és a házasság is lényegileg ugyanolyan, hiszen mind a kettő hűségfogadalomra épül. És nem csak, hogy ugyanolyan, de a Szentírásban nem egy helyen olvasunk arról, hogy az Úr Jézus Krisztus, a megváltó, a mi Urunk, az egy vőlegény, és az egyház, a közösség, a gyülekezet, az pedig egy mennyasszony. Tehát a mi Istennel való kapcsolatunk, a mi Urral való kapcsolatunk, az olyan, mint egy házassági kapcsolat. És ez egy nagyon szép gondolata a Szentírásnak. Hogy az Istennel való kapcsolatunk, a közösséggel, az egyházzal való kapcsolatunk is olyan tüzes, olyan forró, olyan fontos, lényegi, olyan összeölelkező kell legyen, mint egy házasságban a kapcsolat. És bizony, úgy az Ószövetségben, mint az Új Szövetségben, az egész Szentírásban ott van ez a párhuzam. Az Isten felé való hűség, az Isten kapcsolatunk, és a házassági hűségünk, és a házassági kapcsolatunk. No, drágáim, próbáljunk egy kicsit visszaemlékezni a konfirmációnkra, a konfirmációi fogadalomtételünkre, és az Istennel és az egyházzal való kapcsolatunkra, próbáljunk úgy gondolni most, mint egy házassági kapcsolatra. Mennyire voltunk hűek.
Isten felé, mennyire vagyunk hűek a közösség felé, az egyház felé. Hiszen akkor nagyon vagány érzés volt, amikor fiatalon ugye megálltunk a gyülekezet előtt, és azt mondtuk, hogy igen, hát mi is szeretnénk oda tartozni ehhez a közösséghez. Mert van valami a templomban, a templom falai között, van valami isteni jelenlét, amikor együtt énekelünk és imádkozunk, valami fontos, amit érdemes megtartani, és amin érdemes tovább haladni. Vajon mennyire voltunk hűségesek ehhez a gondolathoz? Milyen jó kérdés ez. Drágáim, a konfirmáció fogadalomtételünk is pont úgy, mint a házassági fogadalomtételünk, a hűségre épül fel. A hűségre. Hűségesek vagyunk Isten felé, és hűségesek vagyunk a férjünk, a feleségünk felé. Hűségből már pedig csak egyféle van. Hűség. Nincs külön házassági hűség, és nincs külön egyházi hűség, vagy hitbeli hűség. A hűség az hűség. A konfirmációi hűség is pont olyan hűség, mint a házassági hűség. Drágáim, a hűség az 5 oszlopon áll. És azért osztottam én ki nektek ezt a kis papírkát, hogy nyomon tudjuk követni és meg tudjuk vizsgálni, hogy melyik az 5 oszlop, ami benne van a Heidelbergi KT-ban is, különösen az első kérdés válaszában, illetve a házassági eskünek a szövegébe. Biztos, én oda felülre, oda írtam nektek a konfirmációi fogadalomtételeteket is, amit annak idején megfogadtatok, hogyha netán elfelejtettük volna, tudjuk olvasni a konfirmáció fogadalomtételt. De ami most itt minket érdekel, különösen az a házassági eskünek a szövege, illetve a Heidelbergi KT első kérdésének a felelete. Ugyanis abban a bizonyos első kérdésben, amitől mindenki úgy fél, abban benne van az egész KT lényegileg. Amikor mi a gyülekezetben Nagyvárad-Velencén konfirmáltatunk, én az első kérdést soha nem kérdem a gyermekektől. Mert attól mindenki fél, az a leghosszabb. Hanem az első kérdés mi mindig együtt, közösen a konfirmandusok és az egész gyülekezet együtt egyszerre mondjuk. Hogy a gyerekek érezzék meg, hogy nem kell félni az első kérdéstől, hanem hát sokan mondjuk egyszerre. És akkor nem botlunk bele, ugye? Akkor nem mondjuk el, ha egyszerre mondjuk. Milyen jó az. Úgyhogy most arra kérlek benneteket, hogy szépen vegyük csak sorba a házassági esküszövegét és a KT első kérdésének a feleletét, és találjuk meg azt az 5 oszlopot, amire épül mind a 2. A hűség miképpen épül fel, hogy könnyebben megtaláljuk, én úgy feketével ki is emeltem a szövegbe. Na lássuk csak, az első oszlop, hát és talán ez a legszebb és a legfontosabb, ez a szeretet oszlopa. Látjátok, hogy van a házassági esküben? Én esküszöm az élő Istenről, Atya, Fiú, Szentlélek, teljes szent háromság, egy örök igaz Isten, hogy ezt a nőt, vagy hát ezt a férfit, akinek most Isten színe előtt kezét fogom, szeretem. Ez az első oszlop, hogy szeretem. És a Heidelbergi KT-ban, ott pedig így olvassuk, mi a te vigasztalásod? Az, hogy mind testestől, mind lelkestől, akár élek, akár halok, nem önmagamé, hanem az én hűséges Uramnak és megváltómnak, a Jézus Krisztusnak a tulajdona vagyok. Hát nem ugyanarról beszél mind a 2. Hát egy szerelmes mit mond a másiknak? Én a tiéd, te az enyém. A tiéd vagyok, drágám, nem? Hát ezt mondja minden szerelmes. Hát itt kezdődik a házasság, itt kezdődik a szerelem, és itt kezdődik az Istennel való élő kapcsolatunk is, hogy szeretlek. És a tiéd vagyok. Te pedig az enyém vagy. Melyik az első oszlop? Az, hogy szeretlek, és hogy nem önmagamé vagyok, azaz nem egy önző buta állat vagyok, hanem a párod vagyok. Kapcsolat van közöttünk.
Mivel kezdődik minden? Egy öleléssel. Egy öleléssel. Vőlegény és mennyasszony megölelik egymást, szerelmesek megölelik egymást, hívő ember és az Isten megölelik egymást. Az is egy ölelés. Amikor imádkozol, lehet, hogy nagyon röviden, lehet, hogy csak egy fél mondatba, lehet, hogy sírva, hogy senki nem lát, csak a párnád látja, hogy sírsz. Mindegy, az imádság, az egy ölelés. És bizony, itt kezdődik minden, hogy hozzád tartozom, hogy a tiéd vagyok, és te pedig az enyém vagy. Drágáim, a szeretet érzése, az tulajdonképpen milyen? Hogy szoktuk mi megélni a szeretet érzését? Úgy, hogy vágyunk adni. Ha valakit nagyon szeretek, akkor vágyom, hogy adjak neki valamit. És ez egy nagyon szép érzés, nem? Ó, mi fiatalember korunkban, kedves férfi kollégák, hát fiatalember korunkban úgy beugrottunk a szomszédasszony kertjébe rózsát lopni, mert hogy akartunk vinni rózsát a mi szerelmünknek. Átugrottuk a 2 méteres kerítést, hogy nem is néztünk oda neki, mert szerettünk volna adni valamit. És elmentünk a város legvégéig megvenni azt a bizonyos tábla csokit, amit szerettünk volna oda ajándékozni a szívünk hölgyének. A szeretet az mindig adni akar. És minél nagyobb a szeretet, annál többet akar adni. És a teljes szeretet, az mindig önmagát adja. Ugye, hogy önmagát. Ez az első oszlop. A tiéd vagyok, te pedig az enyém vagy. Szeretjük egymást. Nem kell félni adni a másiknak. Házasságban szokott ez előfordulni, mikor nagyon nem akarunk, hát mi férfiak főleg valamit, akkor szoktunk, hogy pampogni, hogy hát én az életemet adtam neked, és neked ez sem elég. Azt akarod, hogy én még el is mosogassak? Hát ez mégis milyen dolog ez? Jaj, drágáim, az első oszlop úgy a házasságban, mint az Istennel való kapcsolatunkban, az önátadó szeretet. Ez az első oszlop. Én a tiéd vagyok, te pedig az enyém vagy. Mindent adok neked, és te mindent nekem adtál. És ezt a káténk olyan szépen előhozza, hogy akár élek, akár halok, testemmel, lelkemmel, nem önmagamé vagyok, nem az enyém vagyok, hanem a tiéd vagyok. A tiéd vagyok. Hát ennél szebbet én nem tudok elképzelni. És ezzel kezdődik a Heidelbergi KT. Ez tehát az első láb, az első oszlopa a hűségnek, hogy szeretjük egymást, és megöleljük egymást, és egymáséi vagyunk. Melyik a második láb? Nézzétek csak! Szeretetből veszem előtt, Isten törvénye szerint feleségül, igen. Hozzá hű leszek. Hűség. A Heidelbergi KT-ba pedig az van, hogy aki, már pedig Krisztus, az ő drága vérével minden bűnömért tökéletesen eleget tett. Ez a második oszlop. Hű leszek. Jézus Krisztus, az én vőlegényem, az én Uram, eleget tett, megfizette minden tartozásomat, amivel én tartoztam az Istennek a bűneimért. Ez a kettő szorosan összetartozik. Ugyanis a hűség az nagyon sok mindenből tevődik össze az életünkben, de a legfontosabb része a hűségnek az az érzés, hogy valamiképpen én tartozom neked. Azaz én többet kaptam tőled, mint amennyit én adtam neked. Ez nagyon érdekes érzés. Ez egy nagyon érdekes érzés. Gondoljátok csak meg, hogy mennyire szép lenne a házasság. Hogyha azon versenyezne férj és feleség egymással, hogy fú, én tőled nagyon sok szeretetet kaptam. Én tőled nagyon sok megbocsájtást, nagyon sok gondoskodást kaptam.
de én olyan keveset adtam neked. A hűségnek ez az alapja. Kötődök hozzám, mert felelősnek érzem magamat feléd, mert nagyon sokat kaptam tőled, és én nem adtam annyit. Azaz tartozom neked. Tartozom neked nagyon sok szeretettel, tartozom neked nagyon sok gondoskodással. Az Úr Jézus Krisztus is ezt tette. Annyira nekünk adott mindent, hogy hát mi onnan bizony eléggé tartozunk már az Úr Jézus Krisztusnak. Mi az, amivel mi tartozunk az Istennek? Hát mondjuk egy-egy templomba járással. Néha-néha egy-egy vasárnap délelőtt elmegyek a közösségbe, elmegyek a gyülekezetbe, megállok Isten színe előtt. Uram, itt vagyok. Hát ezzel azért tartoznál, nem? Híbe-hóba. Drágáim, az egyháznak nem a perselypénz kell, és nem a fenntartói járulék kell. Az megkerül. Az egyháznak a szívet kell, a szeretetet kell. És ezzel tartozol az Istennek, hogy elmenj hozzá, hogy megszólítsad, hogy imádkozz hozzá, hogy beszélgess az Istennel. Bizony, a hűségünk ebből táplálkozik, ebből a tartozás érzésből. Hát tartozom az Istennek. Mennyi mindent adott nekem az Isten? Mennyi mindent adott nekem az Isten? Ez tehát a második oszlop, amin a hűség felépül. Hogy többet kapok, többet kaptam, mint amennyit adni tudtam én. És ez így van a házasságban is, és így van az Isten kapcsolatunkban is. Na de menjünk tovább, a harmadik oszlop. A házassági esküben úgy olvassuk, ugye tudtok követni ott a szöveget, nézitek, ugye, hűségesen. Vele megelégszem. Vele megelégszem. Milyen szép. A Heidelbergi KT-ben pedig úgy olvassuk, hogy engem a sátán minden hatalmától megszabadított. Na most hogy jön ez a kettő össze, hogy megelégszem és megszabadított? Kedveseim, itt egy nagyon kényes kérdés van, méghozzá az elég kérdése. Mennyi az annyi? Mikor elég nekem? A feleségem szép, ügyes, szorgalmas, kedves nő. A férjem hűséges, szerető, támogató férfi. Elég ez nekem? Vagy kéne a szomszédasszony is? Mennyi az elég? Mi az elég? Hát a férjem már kopaszodik egy kicsit, mert van egy kis pocakja is, most már itt-ott, na de hát engem a tenyerén hordoz, mennyire szeret az az ember, és milyen jó vele, milyen jó vele. Ez nekem az elég. Nem kell nekem egy sportoló, kell nekem az? Nem kell. Nekem az elég. Engem a sátán minden hatalmából megszabadított, mondja a KT. Hát szabad vagyok. Most már a rossz, a sátán nem dirigál nekem. Hát ez elég, uram. Hát mindent megkaptam, az elég. Nem. Nekem egy olyan gyülekezet kell, egy olyan templom kell, ami üvegből van, és fények villognak, és 5000 ember van ott, és egy nagy zenekar van ott. Nekem. Mennyi az elég? Mi az elég? Értitek, hogy ezzel mennyire el lehet rontani valamit? Amikor soha nem elég. Nem elég a feleségem, nem elég a férjem, nem elég a férjemnek a fizetése. Amikor soha nem elég. Nem elég az Isten előtt való megállás, nem elég a közösség, nem elég az éneklés, nem elég a perselypénz, ugye mi papok szoktunk ezen fészkelődni, hogy csak ennyi a perselypénz. Amikor soha nem elég, mennyire tönkre tudja tenni a házasságot az, hogy nem elég. Na de az Isten kapcsolatot is tönkre tudja tenni azt, hogy nem elég. Többet, még többet. Azt mondja a házassági fogadalomtétel, hogy vele megelégszem. Vele megelégszem, mert boldog vagyok vele. Hát
kopaszodik, meg van kis pocakja, hát Istenem, de jó vele, megelégszem. És az Isten, és a közösség, és a gyülekezetem, hát megelégszem vele, mert jó, mert érzem, hogy az Isten engem szeret. Hát nincs 3000 ember a templomban, az biztos, vagyunk 50-en, vagy vagyunk 100-an, de milyen jó együtt lenni. Ej, drágáim, a hűségnek ez a harmadik oszlopa, ez kényes mindig. A megelégszem. Megelégszem azzal, hogy szeretve vagyok a házasságban. Megelégszem azzal, hogy nagyon jó a társam, a férjem, a feleségem, hogy együtt olyan jól mennek a dolgok. Elég az nekem. Megelégszem azzal, hogy egy megszabadított közösségben vagyok, hogy az Isten engem megszabadított. Nem vagyok kényszer alatt. Drágáim, a szabadság nem az, hogy azt csinálok, amit akarok, az nem szabadság, az káosz. Az igazi szabadság az, amikor nem kell azt csináljam, amit nem akarok. Nem akarok én részeges lenni, jaj, nem akarok én, mert a feleségem se szereti, nekem is rossz. Mindenkinek rossz, ha én sokat iszom és részeg vagyok. Nem akarok én, de ha meglátom azt az üvegsört, akkor muszáj. Na ez a rabság. Nem akarok, mégis muszáj, meg kell tenni. Nem akarom, de ez meg kell inni. Drágáim, nagy rombolásokat tud ez véghez vinni az életünkben, amikor hiányzik a megszabadítás az Istentől. És akkor marad a rabság, a szolgaság. És akkor meg soha nem elég, mert egy üvegsör soha nem elég, ugye férfiak, hogyha a gépszi elkap minket, akkor aztán ott nincs vége. Ajaj. Drágáim, a hűségnek a harmadik oszlopa az éppen ez. Úgy a házasságban, mint az Isten kapcsolatunkban, hogy elég, megelégszem. Olyan jó ez. A negyedik, úgy folytatja a házassági eskü. Persze, hogy vele tűrök, vele szenvedek, vele szentül élek, van nagyon sok minden, és van egy olyan, hogy holtomiglan, vagy holtáiglan, hitetlenül el nem hagyom. El nem hagyom, mondja a házassági eskü. A KT pedig mit mond? Azt mondja, hogy az én Uram, a Krisztus, úgy megőriz, hogy az én mennyi atyám akarata nélkül még csak egy hajszál sem esetik le a fejemről. Azaz megőriz. Ez a kettő hol kapcsolódik össze? El nem hagyom a feleségemet, el nem hagyom a férjemet, na de Krisztus se hagy el engem. Hát ő is mindig velem van. Ő nem egy hűtlen, nem hagyom el. Drágáim, ez a közösségről, a kapcsolatról, a biztonságról, a befogadásról szól. Hogy nem leszek elhagyva. Nem leszek elhagyva. Amikor én udvaroltam a feleségemnek, hát az nem ma volt, jó, 25 éve, 26 éve, udvaroltam a feleségemnek, én nagyon aggasztott egy dolog. Önmagammal kapcsolatban. Ugyanis az én szüleim, nagyon drága, aranyos szüleim vannak. Az én szüleim nagyjából úgy vannak, hogy édesapám, ő megkopaszodott, édesanyám pedig megőszült. Hát a gének azok gének, ugye? Én meg 20 évesen, igen, snájdig, jóképű, fekete hajú fiatal ember voltam. Na mondom, ez így jól van, de mi lesz, hogyha megkopaszodok? Vagy megőszülök? Na, akkor mi lesz? Mert most szeret a feleségem, fiatal vagyok és jóképű. Hát persze, hogy szeret. Na de mi lesz 30 év múlva, mikor beütnek a gének? Ugye? Akkor is fog szeretni, amikor elkezdek kopaszodni, és elkezd őszülni a hajam? Tehát, hogy elmondtam egyszer úgy a feleségemnek, vagy a feleségem volt, hogy hú, nézd meg, nekem vannak ilyen aggodalmaim, hogy akkor esetleg elhagysz. És akkor azt mondta nekem a feleségem, hogy milyen érdekes, én is szoktam ezeken gondolkozni, hogy nekem is voltak fiatalkorom ilyen aggodalmai. Fiatal, szép, csinos lány vagyok, de hát fogok szülni 1 gyereket, fogok szülni 2, nekünk 4 gyerekünk van egyébként, és hát a 4 gyerek után már a nő sem olyan nő, mint 20 évesen, na hát legyünk már őszintén.
És akkor őt ez zavarta, hogy és hogyha lesz plusz kiló, 10, na, már nem leszek olyan szép, mint 20 évesen, akkor el fogsz hagyni. Drágáim, emberi létezésünknek a legmélyebb szorongása ez, hogy el leszek hagyva. Hogy el fognak hagyni. Ha nem teljesítek, ha nem produkálok, ha nem leszek mindig szép, ha nem leszek mindig fiatal, akkor engem elhagynak. Lecserélnek egy jobbra. Lecserélnek egy másikra. Drágáim, ezért nagyon fontos úgy a házassági eskünkben, mint pedig a Heidelbergi KT-nk első válaszában, hogy nem hagyom el. És az én Uram a Krisztus megőriz mindentől, azaz nem fog engem elhagyni. Hibázhatok is, akkor se fog elhagyni. Se a feleségem, se az én Uram. Tévedhetek is, akkor se fog elhagyni, akkor is szeretve leszek. Nézzétek meg, drágáim, nem nagyon van lehetőségünk a hibázásra, a tévedésre. Munkahelyeden nem tévedhetsz, mert a főnököd letol, ugye? Ott nincs tévedés. Az állam fele, az adóid fele, ott sincs tévedés, ott nem tévedhetsz, mert az állam aztán beveri rólad, így is, úgy is. Elmentek valahol vendégségbe, valahol nagyon szépen felöltözve, szépen viselkedsz, el ne törj egy tányért. Nem nagyon tévedhetsz. Autót vezetsz, ott sem nagyon tévedhetsz, rendőr megállít, kapod a büntetést. Mi nem tévedhetünk soha sehol. Mindig tökéletesek kell legyünk, mindig minden a helyén kell legyen. Kivéve otthon. És ez egy nagy dolog. Mert tudom, hogy a feleségem akkor is fog szeretni, ha éppen elszurok valamit. Elmondtam. Hát, ez most így sikerül. Tudom, hogy nem fog kirúgni. Azért, mert el nem hagyom. Így úgy, amúgy, de akkor sem hagyom el. És Isten megőriz engem. Az én Uram megőriz engem, és ez a KT-nak a drága üzenete. Ott van az első válaszban, hogy ha elrontok valamit, akkor is megőriz, akkor is szeretni fog. Lekonfirmáltál 30 évvel ezelőtt, és azóta nem voltál templomba? Ha házasság lenne, akkor igen rossz házasság lenne. Na de megőriz. Az én Uram akkor is szeret, amikor, hát nem vagyok olyan jó hívő ember, ugye? Amikor nem imádkozok olyan sokat, sőt, elfelejtettem őt. Megőriz. Egyébként Ady Endrének van egy ilyen nagyon szép vers, egy szerelmes vers, amikor azt írja Lédának, hogy őrizem a szemedet. Olyan szép ez a vers. És nagyon sok igazság van benne, mert az egyetlen szervünk, embereknek, az egyetlen szervünk, ami nem változik meg, az a szemünk. 20 évesen, ahogy a szemed csillog, 80 évesen is a tekinteted megvan. Pont olyan lesz a szemed, a tekinteted, mint 20 évesen. Hát a többi az változik, maradjunk annyiba. De a szemed, az nem. És ez egy szerelmi vallomás, a Heidelbergi KT első kérdésének feleltében ott van ez a drága szerelmi vallomás, hogy megőriz. Akkor is, amikor nagy tróger vagyok, akkor szeret és megőriz. És végül az 5. oszlop, a hűségnek az 5. oszlopa, így fejeződik be a házassági eskütétel. Hűséges gondviselője leszek. A KT válasza pedig így fejeződik be, hajlandóvá is készítesz arra, hogy ezután ő neki éljek. A hűség 5. oszlopa az a cselekvés. Teszek valamit. Aktív vagyok. Építek valamit. Hozzájárulok valamihez. Helyrehozok valamit. Nem várom, hogy na, jó legyen, hanem teszek érte, hogy jó legyen. A házasságban is teszek érte, hogy jó legyen, de az Isten kapcsolatomban is. Ugye, ő neki élek, ezt mondja a KT első felelete. Hogy úgy csinálom, hogy valamit teszek az én Istenemért.
Hát mondjuk elmegyek templomba hébe-hóba vasárnap, ha már így feljött a tél. Ez is egy nagyon szép dolog, amit mi tehetünk. Valamit építek, valamit felemelek, valamit jobbá teszek. Milyen vagány dolog ez, nem? No, drágáim, summa summarum. Itt van tehát ez az 5 oszlop. A házassági eskübe is, és a konfirmációi eskütételben is, Heidelbergi Káti első válaszában is, megtaláljuk ezt az 5 drága oszlopot, amire felépül a hűség. A házassági hűség is, és a templomi egyházi hűség is. Szeretem, hű leszek, megelégszem. Kis református, kicsit szürkébb, kicsit csendesebb. Megelégszem. El nem hagyom, és gondviselője leszek. Drágáim, most a házassági eskütöket fordítsátok át a ti egyházhoz való hűségetekre. Megvan ez az 5 oszlop? Drága konfirmandus testvérek, szeretitek a gyülekezetet, az egyházat? Szeretitek az Urat? Hűek vagytok az Istenhez? Megelégeztek a református anyaszent egyházzal? El nem hagyjátok a református anyaszent egyházat? Megfogadtátok konfirmandusként. Gondviselői vagytok a református anyaszent egyháznak? Fú, milyen szép kérdések. Milyen drága kérdések. Végül is ezzel szeretném befejezni, be is csukom, mert a fél óra az fél óra, még akkor is, hogyha mindjárt 35. Azzal szeretném befejezni, hogy az elköteleződés, az eskü, az hasznos dolog. Ugyanis jobb emberré tesz bennünket. Ha valamit megígérsz, attól jobb ember leszel. Nem vettétek még észre? Ha megígérted, megcsinálod, már csak akkor is, mert megcsinálod, mert megígérted. Van úgy, hogy valakivel a városba, Váradon összetalálkozok az utcán, rég nem láttam templomba, hát beszélgetünk, és hát hívom templomba. Ó, gyere már el vasárnap templomba, rég nem voltál templomba. És megígéri. Ó, tiszteletes úr, elmegyek vasárnap templomba. Igen ám, vasárnap hideg van, esik az eső, nagyon fáradt, meg későn feküdt le, és vasárnap reggel 8-kor mindenhez van kedve, csak arra nem, hogy felkeljen és templomba jön, ugye? És eljön. Eljön. Miért? Mert kedve van? Mert megígérte. Megígértem, elmegyek. Na drágáim, ezért fontos az eskü. Amikor lankad a szeretet, örködik a hűség. Házasságban is. 50 év házasság után nem biztos, hogy olyan sok a szeretet már otthon, hogy mindig szeretet van. De akkor örködik a hűség. Nem biztos, hogy mindig szereted a te református egyházadat. De olyankor örködik a hűség. A fogadalomtétel, az eskü, az jobb emberré tesz bennünket. Hűségesebb emberekké tesz bennünket. Feleségünk, férjünk felé is, és az egyházunkat, a gyülekezetünk felé is. Drágáim, azt nem tudom, hogy házasok vagytok, vagy mind, de hogy a konfirmációi esküt letettétek, az biztos. Na hát ez az eskü tegyen benneteket jobb emberekké, hűséges emberekké. Köszönöm, hogy meghallgattatok. Amen. Amen.